Mellé, mellette, mellkas, mellső, mérleg, méret, merev, merre, mert, mentén, mentes, menni, merni, méreg, ménes, menet, mérges, mindegy, mindannyian, mindjárt, mindig, mindnyájan, minimális, mindenütt, mindenki, milyen, mind, még, micsoda, mielőtt, mieink, miközben, metszett, meztelen, mielőbb, mindenáron, mindegy, milyen, miért, mintha modor, mosogatni, mosdó, mosoly, most, mozgalmas, mozdulni, mozdulat, mondani, mióta, minusz, minőség, minket minősíteni, mintadarab, megy, mekkora, megváltozni, megváltoztatni, megtudni, megtölteni, megtiszteltetés, megtérülni, megtenni, megtartani, megtanulni, megszállni, megszokni, megtagadni, megszakítani, megvetni, megvédeni, megpukkadni, megölelni, megrakni, megpróbálni, meglepő, megnyerni, megjönni, mégis, megint,